Most elárulom nektek, hogy tudtok 35, 50 vagy 120 ezre spórolni. Számoljunk! A legeslegjobb ajánlatot a végére fogom hagyni, úgyhogy kezdjük is. Egy iPhone 16-tal 128 GB-os, és jelenleg rendelhető nálunk a webshopról 290 000 forintért. Felújított viszont, amit a kezemben is tartok, 255 000 forint, szóval 35 000 forintot tudsz spórolni. A készüléknél az eredeti tartozékok is megvannak, szóval külön pluszpont. Jöhet a következő. Nálunk jelenleg az új iPhone 15 128 GB-os 250 000 forintért rendelhető, viszont felújítottak közt találtam egy 15 pluszt, ami szintén 128 GB-os, 200 000 forint. A készüléknél már 50 000-re spórolunk. Számomra pluszpont, hogy a plusznak nyilván nagyobb a kijelzője. És a győztes, ami szerintem az idei év eddigi legjobb dílje, egy iPhone 16 Pro Max. Jelenlegi ára a webshopunkon 490 000 forint az újnak. Tudni kell, hogy itt már 256 GB-os az alapmodell, és doppergés. A felújított 370 000 forint. 120 000 forintot tudtok spórolni. 120 000 forintot. Szerintem most már mindenkit meggyőztem, hogy csekkolja le a webshopunkat, rengeteg készüléket találtok, MacBookokat és iPad-eket is, csomó pénzt tudtok spórolni, és ugyanúgy 1 év garancia van minden készülékre. 120 mennyi volt? 50 és 35.